Üdvözlök mindenkit a szimulakrumban, egy kicsit másfajta bemutató lesz itt. Amióta megvettem a szimulakrumot, rájöttem, ez egy praktikus pálya, főleg a Warframe bemutatásokra, úgyhogy Atlas most itt fogjuk bemutatni, illetve fogom bemutatni nektek, és azért itt azért ki lehet egészen jól mutatni, hogy mire képesek a képességei. Atlas első képessége, azt gondolom, hogy az egyik leghasznosabb képesség az összes közül, ami van neki, és az a képesség, amire kivételesen lehet is számítani, ezért most gyorsan be is mutatjuk, hogy mit tud ez a képesség 10 darab bombard között, de csak azért 10 darab bombard között, mert szépen egy helyben állnak. Na jó, szóval mit tud ez a képesség 10 darab bombard között, és mondom, az a képesség, ahol a végjátéknál is lehet számítani. Gyakorlatilag oda csúszik az ellenfél, és ilyen 4-es kombóval leüt is. A negyedik kombó mindig, minden, akármilyen szintű ellenfelet el fog pofozni a francba, amint itt láthatjátok. És ha nem öli meg, de elüti, és ezzel nagy eséllyel ugye menekülési útvonalat adsz magadnak, vagy netán időt, hogy feltöltsd az életed, és valami. Atlas kezébe ezért is jól jön egy lifestrike-os kard, ugye, amivel fel tudod tölteni az életedet, ha netán nagyon nagy lenne a baj. Úgy gondolom, hogy ez az a képesség, amely segít az Atlasnak egy kicsit a végjátékban. Nem mondom azt, hogy az a frame, amely képes megállni a legvégsőkig, habár nem teszteltem le, hogy képes-e megállni a legvégsőkig, de akkor se gondolom, hogy az a frame, ami úgy bírná, mint egy Valkür, vagy úgy bírná, mint egy jól modolt Chroma. Szóval, de attól függetlenül Atlas fun, és jó vele játszani, és az egyes képessége, azon kívül, hogy csak látványossá teszi az egész harcot, az a képesség, ahol tényleg érdemes számítani rá, és érdemes rá kibildelni, mivel az egyes képesség most már függ, hogy milyen modokat raksz a kardodba, és annak a szorzóitól, esélyeitől, stb. Szóval ez lett volna az egyes képesség, jöjjön most a második képesség. Szóval, Atlasnak a második képessége az a kőfal, az egyetlen defenzív képessége. Hál' Istennek erősítettek rajta, most már nehezebben lehet szétlőni. Hál' Istennek most már a társak át tudnak rajta menni. Szóval nem, hogyha bezársz, nem tudod őket bezárni már egy szobába, ami egy jó dolog. A következő dolog nagyon haszna, illetve tudjátok, mint igazából kurvára haszna van, csak észnél kell lenni, hogy mi az a pillanat, amikor le kell raknod. Sokan arra használják fel, hogy leblokkoljanak egy útvonalat, és akkor gyakorlatilag elállja az útját az ellenfélnek is. Most már, hogy ilyen egész jól bírja, így azt kell, hogy mondjam, hogy egész használható és effektív képesség lett, ugye ezen is erősítettek egy kicsit. És a másik dolog ugye, hogyha újra megnyomod a kettest, akkor ki ellövi magától. Ez a kőfal egy ilyen kőszikla lesz, és így elkezd gurulni az ellenfe felé, és egy kisebb sebzést adva neki. Kis szinten ez mindenkit megöl, nagy szinten senkit. De hasznos, effektív, ha nagyon nagy gáz van, arra jó, lerakod gyorsan, és feltöltöd magad energiával, élettel, amire szükséged van. Az Atlas egy solo frame, és erre tökéletesen megfelel, és csak igaz, még nem teszteltem, de mint láthatjátok, itt ilyen 70-75-ös ellenfelek ellen van tesztelve igazából. Szóval valószínűleg, ha ügyes játékos vagy, és jól kombinálod azokat a képességeket, Atlasszal jól ki fogsz tudni jönni. És amit láthatjátok, a mesterséges intelligencia momoknál nem túl nagy, úgyhogy nem lesz itt semmi különösebb gond. Az Atlas tényleg fun játék. A harmadik képessége, a Petrify-nak hívják, kővé változtatja. Az ellenfeleket nagyon szar képesség volt, egy kicsit erősítettek rajta, most már sokkal gyorsabb ez a kővé változtatás képessége. A dolognak a bibie, ami nagyon tök jó lenne, hogyha megvalósítanák, egyrészt láthatjátok, hogy lassú, olyan, mint a Chromának a Spectra Scream képessége. Lassú, de jó gyorsan megváltoztatja most már őket kővé, ami egy nagyon jó dolog. A probléma viszont ott van, hogy lassan mozog, és nincs védelme.
Ha legalább egy frontális védelme lenne, miközben kővé változtatja az ellenfeleket, az nagyon jó lenne. Mert tudjátok, aki előről, hátulról, minden ahonnan lőhetnek, akár onnan használják ezt, amikor használod ezt a képességet, minden damage-et beviszed, és nem tudsz védekezni, nem tudsz gyorsabban mozogni, ugrálni, semmit nem tudsz, emiatt hihetetlenül sebezhetővé válsz. Ezért talán a leghasznosabb módja használatának ennek a képességnek, ha tényleg ott állsz egy ajtóban, megvárod az ellenfelet, és ahogy jönnek át az ajtón, így kövé változtatod őket. És itt a probléma. Itt kipróbáltam, hogy milyen, hogyha ugye 10 butcher, és van egy bombard is köztük, ami egy komolyabb ellenfél. És amit látjátok, a bombarddal azért nem lesz például olyan könnyű dolgokat. Tehát ez azt jelenti, Eximusok, bombardok, heavy gunnerek és minden más ilyen pöcsöm dologgal nem lesz könnyű dolgotok. Ezért nem az a képesség, amit a végjátékoknál használni kell. Oké, hogy ökörködsz vele kisebb szinteken, ott elboldogulsz vele és nyomatod a frankot, de addig ez a képesség nem lesz használható, amíg mondjuk csak előről például nem lesz egy semmilyen, tehát legyen egy védelmed előről, mondjuk, hogyha előről lőnek meg, akkor legyen sebezhetetlen, ami, mit tudom én, szóval, vagy bármi ilyesmi, ami, és akkor elég jó dolog volna. Tehát minél nagyobb az ellenfél, minél magasabb szintű, és minél, hogy mondják, komolyabb fajta ellenfél, azokat nehezebben fogja átváltoztatni, és például az én buildemben jelenleg nincs rage, úgyhogy ezt még nagy range-en sem tudom csinálni. De amúgy egy fun képesség, amit a középszintig simán lehet használni, és nem lesz különösebb akadályod. Az ultimate képessége a nagy tesók, vagy anyu és apu, vagy hívjátok úgy, ahogy akarjátok. Tök jó képesség, azt kell, hogy mondjam. Nagyon mókása van kitalálva. Jönnek a nagy tesók gyakorlatilag, és mint minden ultimate képesség a Warframe-nél, ügyeljetek arra, hogy maximum egy 40-es szintig jó, és az sem mindegy, hogy milyen ellenfél ellen szól. Ez az ulti sem különbözik más ultikról, de amint láthatjátok, és ami nagyon fontos, itt állok 10 darab bombert, 75-ös bombert között, és lefoglalják a nagy tesók, lefoglalják őket addig a percig, amíg beléjük nem fogok lőni. És ha beléjük lősz, ugye akkor az ellenfelek figyelme rád fog irányulni, és akkor kénytelen leszel velük foglalkozni. A távolabbi ellenfelek még mindig rád fognak lőni, de az igazság, hogy a nagy tesók jól lefoglalják őket, és amint láthatjátok, itt a buildem jól időre van kihúzva, ezért nagyon hatékonyak, sokáig tartanak. Megnövekedett alapszintű 500-es armorjuk van a tesóknak, amióta kijött a patch. Erőmodok hatnak rájuk, amiket beraksz a Warframe-be továbbá. Armor és életmodok is hatnak rájuk, úgyhogy nagyon erősek. Sokáig bírják, és amit látjátok, bírják akár 75-ös szintű bombardok ellen is. Nincs velük gond, mert tényleg jól bírják, csak nem fogják őket megölni, csak egy nagyon-nagyon hosszú idő után, és félő, hogy az ilyen 75-ös szintű bombardok vagy, hogyha még van köztük egy Ancient Healer, és akkor le fogják győzni őket. Úgyhogy ez egy olyan képesség, ami látványos, és olyan képesség, ami érdemes számítani abban a szempontból, hogy elterelje az ellenfél figyelmét magasabb szintek után. Szóval legyen bekapcsolva, legyen jó időre küzdve, legyen bekapcsolva mindig, hogy elterelje az ellenfél figyelmét, és nagyon-nagyon hasznos képesség lesz. Ezért is adtunk neki egy próbát több fajta ellenfél ellen, úgyhogy fogtam és beállítottam kisebb fajta ellenfeleket, másfajta ellenfeleket. Ugye heavy gun, igen, lancert kipróbáltuk itt, és az, az igazság, hogy ugye lejjebb vettük a szintjét, ilyen 40-et vettem le, azt hiszem, igen. És hogy meglássuk, hogy mi az a szint, ahol ezek hatékonyak tudnak lenni. Erőmodokat tekintve 154%-os ereje van a kis kőagyakba, vagy a tesókba, tehát 154%-os erőmódot használtam, egy Blind Rage-ot, és így megpróbált, tehát így mennyire erősek. Valószínűleg 175-ös
erővel, vagy 200 akárhányos erővel sokkal többre lennének képesek, illetve ne, sokkal többre lennének képesek, szintén úgy mondom, egy bizonyos szintig. Ezért azt mondom, hogyha az Atlas lenne az a frame-ed, amit végjátékokra szeretné használni, mert hogy lehetséges, mert hogy miért ne lehetne, akkor mindegy, hogy igazából 200%-os erő van berakva az Ultimate képességhez, vagy csak 100%-os, mert ugyanolyan hatástalan lesz a magas szintű ellenfelek ellen. Na de viszont azt kell mondjam, hogy addig a 40-es szintig a butcherek ellen, az ilyen corrupted lancerek ellen, vagy bármelyik másik greenier ellen, azért beszélek a voidosokról inkább, mert ők keményebbek azért úgy általánosan. És ő ellenük azt mondom, hogy egészen hatékony ulti lesz, a többi ellen pedig az egyes képesség lesz az, ami igazán ki fog tudni húzni a bajból. Na szóval, amit még lehet esetleg, mert én elfelejtettem, illetve nem is értem, hogy miért nem úgy csináltam, hogy mivel hogy nagyon hosszú ideig tartanak ezek az ultimate képességek, nagyon hosszú ideig tart, ezért a continuity helyett majd a modolásnál, amit látni fogtok a videó végén, nyugodtan be lehet rakni egy flow-t, hogy több energiátok legyen. Azért, hogy amikor rákerül a sor, hogy csak az egyes képesség az, amire szinte számíthatsz, akkor legyen belőle jó sok energia, jó sokáig tud pofozni őket azzal a bizonyos egyes képességgel. Na most, amit láthatjátok itt akcióban, kisebb szintű ellenfelek ellen ölnek becsülettel. Szóval az nincs van, lefoglalja őket, szétverik őket, nehezen tudják őket kinyírni, ha nem is tudják őket kinyírni, úgyhogy teljes mértékben nagyon jó kis fun, látványos ultimate, de ugyanúgy csődött volt, mint a legtöbb ultimate ebben a játékban. Na most megvárjuk, amíg még szétveri ezeket az ellenfek. Nagyon mókák, nagyon jól néznek ki, mert mint hát jó csúnyák, de jól néznek ki, és az Atlas egy tök jó fun karakter, érdemes kifarmolni, csak készüljétek fel, hogy kemény a boss. Hogy hogyan kell kifarmolni, azt nézzétek meg az Atlas farmolása videómat, és akkor megtudhatjátok, hogy hogyan kell Atlaszt farmolni. Addig is köszönöm a figyelmet, sziasztok! Nos, ennyi lett volna az Atlas bemutatója, remélem meggyőző kis Warframe. Ebből a szempontból jöjjön a modolás, és meglátjátok ott, hogy miféle modolási technikákat lehet vele csinálni, elkészíteni, amit csináltam természetesen, mint mondom. Mindig egy személyes változat, és mindenki úgy modolja, ahogy szereti az Atlaszt. Úgyhogy most ugorjunk át a modolásra. Na most Atlasz modolását figyelembe véve egy pár dolgon átesett a kicsike, úgyhogy nálam is egyféle evolúció volt a modolása, és most, hogy így ilyen módra változtatták meg a modolását, kitaláltam rá egy másikat, ami eddig egész hatékonynak látszik. De lássuk az Atlas módosítását. Figyelembe kell vennetek a következőt. Az egyes képességnek, ugye, ami talán az egyik legjobb Atlasnál, az egyes képességnél most már számít, hogy milyen modokat teszel bele a kardodba, vagyis milyen kardot adsz a kezébe, és az hogyan van modolva, mert úgy viszonyul ezeknek a modoknak a hatása az Atlas 1-es képességére, nem beszélve arról, hogy a kritikus szorzóját ennek a bizonyos 1-es képességnek is megnövelték. Na most, a következő dolog, amin változtattak, az az Ultimate képességéhez köthető, ugye a nagytesók, ha jönnek, akkor gyakorlatilag megnövekedett armorral jönnek, mert tehát plusz 500 lett az armorjuk, nem beszélve arról, hogy hatással vannak rá a következő modok, az élet, shield, bocsánat, az élet, armor és erő modok, mint például ugye az intensify, vagy a blind rage, amit hát várjunk csak, legyen így. Szóval a következő
dolgot javaslom modolásnál, csak hogy egy kicsit értsétek is, ugye? Az eleinte csak az egyes képességét tartottam hasznosnak, ezért sok effektivitás, range és erőt adtam rá. Ez a modolási technika, ami mindig beválik, ahol leveszem az időt és minden másra fölemelek, még mindig beválik, full egyes képességgel számoló időről van szó itt ennél. Szóval Steel Charge Aura Mod, Vitality, Fleeting, Expertise, Stretch, hogy legyen range, a Rage. A Rage az azért kell, hogy legyen mindig energia, ha már sebzik az életemet. Emiatt az Atlas egy kicsit jobban is bírja talán a végjátékokban. Steel Fiber, Foe, Intensify és Transistent Fortitude. Na most, a következő a lényeg. Tehát ez csak egy példa, féle modolás a régiek között, de még mindig beválik, de hogyha... Mivel úgy gondolom, hogy az Atlas egy fun frame, és abból szempontból móka nézni, és jó vele játszani, ezért érdemes egy kicsit gyúrni arra bizonyos ultimate képességre is. Na most, na igen, csak ez már nem fér bele. Bele lehetne rakni a Transistent Fortitude-ot is a Blind Rage helyébe ennél a modnál, csak az már egyszer le kell formázni, úgyhogy egyelőre ebben az esetben jobb, még mindig jobb a Blind Rage. Igaz, levesz az effektivitásból, de jobb a Blind Rage. Vagy akinek nincs Blind Rage, az rakjon bele sima Intensify-t, és azzal nyer egy plusz 30%-ot. Na most! Ennél a modolásnál, ugye, mint mondtam, az ultimate képesség ezentúl kihatnak rá az armor és az életmodok is, plusz azon kívül megnövekedett armorjuk is van, szóval. És az erőmodok is, szóval van egy Steel Fiber-om, még több armor, van egy Vitality, még több élet, szóval 945 armor és 700 élet, úgyhogy emiatt a kis... a kis nagytesók nagyon effektív gyilkológépek lesznek. Streamline az effektivitás miatt, amit elvesz a Blind Rage, szóval legyen egy balansz, ne essen le a Power Efficiency alá. Continuity, Constitution, az időér, mind a kettő, ugye, a Rage, hogy a végjátékban is egy kicsit tovább élő, mindig legyen energiám, mindig tudjak védekezni. Blind Rage, ugye az erő miatt, hogy már legyen több ereje azoknak a bizonyos kis, bizonyos nagy tesóknak. A vitalitét mondtam, és a Narrow-minded még több durationbe. Power Range le a fenében, nincs rá szükség abból a szempontból, mivel az egyes képességnek megvan a maga távolsága, amin hat. Nem hat rá annyira a range mod, ha jól tudom, legalábbis, megnézzük gyorsan. Ne mondjak túl nagy hülyeséget. Ability Radius, másfél, Combo Window, nem, tehát nem hat rá range, szóval egy, mit tudom, egy kb. Egy jó 10 méterről el lehet kapcsolni azt a bizonyos első képességet, mert nagyon hasznos képesség, amint láthattátok a videóban, és érdemes rá számítani, mert nagyon jó, ugye? És ennek függvényében adjatok kardot a kezébe, ami később a Tekko egy nagyon jó kis kard lesz. Csak már látjátok, nekem két forma van már benne, és még mindig kell beleforma. Később a Tekko nagyon jó lesz, mert magas critical chance és multiplier-e van, ami egy nagyon jó dolog. Azon kívül, akinek van prizmoszkanája, vagy skindója, skindó prime-ja, ezeket a kardokat érdemes belerakni a kicsikek kezébe. Na most. Ennyi lett volna nagyjából az Atlasnak a bemutatója. Maradjatok a csatornán, mert hamarosan fog jönni egy új videó, az összes Warframe-et átmodolva, újra modolva, bemutatom. Mivel sokat változott, amióta csináltam bemutatókat, a Warframe, és új modrendszereket kellett kitalálni idővel, úgyhogy hamarosan az is lesz, és újfajta modok, jobb fajta modolás, és a többi. Úgyhogy addig is köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!